Ma egy coming out-tal készültem nektek, ez pedig nem más, mint hogy én szorongó típus vagyok. És te? Te szorongó típus vagy? Ha azt a választ adod erre a kérdésre, hogy nem, én nem, akkor szerintem nagy a baj. Ugyanis véleményem szerint, aki nem szorong, az nagy valószínűséggel pszichopata. A szorongás ugyanis az emberiségnek és az embernek alapvető ősélménye, meggyőződésem szerint minden ember szorong. Ma ezt a kérdést szeretném körbejárni, hogy mi is valójában a szorongás, miért része az életünknek, mit tudunk vele kezdeni, és persze arra is választ fogok nektek adni, hogy én egyáltalán miért foglalkozok ezzel a kérdéssel. A szorongás kérdésével az egzisztenciális filozófia és pszichológia elég behatóan foglalkozott, de valamiért a tudomány nem igazán mer szembenézni a kérdéssel. A szorongás valami pszichés betegségnek, netán gyengeségnek vagy devianciának állítják be. Ez pedig nyilván szégyelni és gyógyítani kell. Amit én állítok, az éppen ennek az ellenkezője. A szorongás nem abnormális, hanem normális. A szorongás nem betegség, nem gyengeség, hanem a legmélyebb és mindenkire jellemző emberi élmény. Az szorong leginkább, aki azt hiszi, hogy nem szorong. A szorongást ezért nem szégyelni kell, rejtegetni, hanem beszélni róla, szembenézni vele és teremtő erővé alakítani. A Teremtés könyve szerint a bűnbeesés révén váltunk azzá az emberré, akik ma vagyunk. De mit tett az almába harapás után Ádám és Éva? Szégyent éreztek, szorongtak és elbújtak Isten elől. Ez volt a Biblia szerint az első emberi önálló érzés. A félelem, a szégyen, a szorongás. Persze lehet azt mondani, hogy ez egy több ezer éves mese, és persze nem is szabad szó szerint értelmezni, de meggyőződésem szerint nagyon sokat elmond a minden emberben benne rejlő űzöttségről. Egyedül az ember problémás létező a világban. Ha belegondoltok, végül is minden a helyén van. A helyén van ez a kis kavics is itt a kezemben, a helyén vannak a növények itt körülöttem, helyén vannak az állatok is a világban, és helyén van Isten is. Mindenki a helyén van, egyedül az ember problémás élőlény. Egyedül az emberben merül föl egyáltalán az a kérdés, hogy ki vagyok én, és miért is vagyok itt. Viktor Frankl, a logoterápiás irányzat megalkotója nem véletlenül nevezi az embert értelemre vágyó élőlénynek. A szorongásunk pontosan abból fakad, hogy ez a kérdés, a saját létezésünk értelmére vonatkozó kérdés mindannyiunkban felmerül, és arra valamit mondani kell. Ami egyáltalán nem egyszerű, pláne a mai modern korban, amikor minden korábbi kapaszkodó, Isten, igazság, jóság és a többi megkérdőjeleződött. Persze, hogy eluralkodik rajtunk a mélyről jövő szorongás. És nincsenek jó válaszaink, csupán olyan fájdalomcsillapítók, mint az alkohol, a drog, az értelmetlen fogyasztás, a tévé és a telefon előtt történő elzombisodás. Ezek azonban nem ellenszerei a szorongásnak, csak olyan elterelések, amelyek után az nyomasztóbban tör ránk. Utána még kevésbé tudunk választ adni a kérdésekre, még több önpusztítás kell, aztán jön a még mélyebb depresszió, stressz, kiégés, és velük a szorongás. Ördögi körben vagyunk. Talán sokakban fölmerülhet a kérdés, hogy én, mint egykori politikus és jelenlegi vlogger, miért is okoskodok itt a szorongásról. És ha belegondolunk, ez a kérdés egyébként, vagy ez a felvetés jogos, csak hát van rá két jó válaszom. Az egyik jó válaszom az, amit már elmondtam, hogy én is szorongó típus vagyok. Ami nem azt jelenti, hogy velem bármiféle probléma lenne, csupán annyit jelent, hogy én is ember vagyok, ahogy ti is, és hogy ti is ugyanúgy emberként szorongtok. Minden ember szorong, és egyébként az emberi kultúra sem más, mint ennek a nagy közös szorongásnak a megszelídítésére tett közös kísérletünk, ahogy azt Ernst Becker Pulitzer-díjas művében, a Denial of Death-ben írta meg. A másik okom, amiért beszélni szeretnék erről a kérdésről, az pedig éppen és pontosan a politikai múltamból, a közéleti tapasztalataimból fakad, ugyanis 20 év politika után arra jöttem rá, hogy ha megfejtjük a szorongást, akkor képesek vagyunk megfejteni az embert, az ember mélységeit. Ha megfejtjük az embert, akkor képesek vagyunk megfejteni a társadalmat. És ha megfejtjük a társadalmat, akkor megérthetjük a politikát is. És ha megértettük a politikát, akkor talán kevésbé leszünk védtelenek a manipulációival szemben. Ha egy mondatban kellene összefoglalnom most, hogy mi a politika a modern korban, akkor ezt mondanám. Szorongó emberek kihasználják a tömegek szorongását, amitől aztán ők is, mint politikusok, és az általuk vezetett emberek is csak még jobban szoronganak. Akarunk érteni olyan egymástól látszólag távol álló jelenségeket, mint a Brexit, a terrorizmus, Trump, a klímaváltozás, a migráció, a demokrácia válsága vagy maga a magyar NER,
akkor a választ a szorongásban kell keresnünk. 1. A mitoszaitól megfosztott, a világban működő értelembe vetett hitét elveszített emberiség szorongása felerősödik, elveszítjük a kontrollt magunk és a folyamatok felett. Politikai sarlatánok pedig csodagyógyszert kínálnak, akiknek ölelésébe ezért kétségbe esetten belemenekülünk. De a szorongás csak nő, és úgy tűnik, a világ menthetetlen. A világ azonban nem ennyire sötét, mint hogy az lenni szokott. Általában a dolgoknak két oldala van, és ez igaz a szorongásra is. Eddig ugyanis úgy beszéltem a szorongásról, mint egy átokról, amellyel mindannyian meg vagyunk verve, és ez részben igaz is. De bármilyen furcsa hangzik, a szorongásnak van egy másik oldala is, amelyből mindannyian gazdagodhatunk. A szorongás lehet egy örvény, amely elnyel bennünket, de lehet egy hullám is, amelyet meglovagolva magasra juthatunk. És hogy melyik történik velünk, az igazából csak rajtunk áll. Freud egyik méltatlanul elfelejtett tanítványa, Otto Rank például azt vallotta, hogy a neurotikus személy és a teremtő művész között nem az a különbség, hogy az egyik beteg, a másik meg normális, hanem az, hogy az utóbbi képes volt a szorongásai teremtő erővé transformálni, az előbbi pedig nem. Az egzisztenciális pszichológia legnagyobb alakja Rollo May még tovább ment. Szerinte nem csupán a művészi, de minden jellegű kreativitás és alkotás valójában a megszelídített szorongásból meríti az erejét. A perfection never develops into creativity. What does develop into creativity is the deeper struggle toward perfection, but not perfection itself. Creativity comes out of the facing of difficulty, and I would even go so far as creativity comes out of the facing of suffering. Szerinte a bátorság nem a kétségbeesés hiánya, hanem az erő a folytatáshoz, a kétségbeesés ellenére. A honi pszichológia viszonyát mutatja, hogy a hihetetlenül termékeny és zseniális Rollo Maynek egyetlen egy kötete sem jelent meg még magyarul, pedig ránk férne. Nyilván egy ilyen vlog epizód nem teszi lehetővé, hogy a dolgoknak igazán a mélyére menjünk, csupán azt, hogy néhány gondolatot felvessek. Akit egyébként érdekel a téma, akinek sikerült felkeltenem az érdeklődését, az nyugodtan el tud benne mélyülni, és a közélet, a vezetői szerep és a szorongás kapcsolatáról én magam is készülök majd januárban egy workshoppal. De amiért ma ezt az adást nagyon fontosnak tartom, az valójában egy jó hír. A jó hír pedig az, hogy aki nézi ezt az adást, te, és esetleg az életedben szorongásokat élsz meg, akkor az egyáltalán nem azt jelenti, hogy valami veled nincs rendben, hanem éppen ellenkezőleg azt jelenti, hogy egy normális ember vagy. Mert hogy minden ember szorong, ahogy erről beszéltünk, és te is, és ez természetes. Másrészt pedig azt is jelenti, hogy ez a benned gomolygó szorongás nem kell, hogy feltétlenül az ellenséged legyen. Ha képes vagy megszelídíteni, ha képes vagy szembenézni vele, akkor a kreativitásodnak és a teremtő erődnek a forrása lehet. Augusztusban 1 éves volt a vlog, és ennek az apropóján úgy döntöttem, hogy indítok egy kis mini Patreon kampányt. Hál' Istennek már most is vannak szép számmal, akik a Patreonon keresztül támogatják a 21 vlog fennmaradását, működését, fejlődését, és most arra kérlek, hogy te is legyél része ennek a csapatnak. És hogy ebben a döntésedben egy picit tudjalak motiválni, elmondom, hogy mit nyernek majd azok, akik a patronjaim már lettek most, vagy akár korábban, ugyanis lesz egy sorsolás, méghozzá a szeptember 20-ai Black Mirror vita este, ahol jó magam, Puzsér Róbert és Noár fogjuk megvitatni a Black Mirror egyik nagyon izgalmas részét, és tudnotok kell, hogy már jó ideje elfogyott az összes jegy, de a patronoknak 5 jegyet fenntartottunk, úgyhogy ez az 5 jegy a tét. Akik szeptember 15-én éjfélig a patronálóig lesznek a 21 vlognak, azok között lesz egy sorsolás, és 5-en bejöhetnek majd erre a vita este.